99 az Eccleston Roadon van, Kürzhendelben. Sheffield külvárosában egy lopott motoron ülő, kétségbeesett drogfüggő próbál menekülni a rendőrség elől. Annyi drog van nála, hogy elkapják, megvádolhatják birtoklásért. Nem tudja, hogy a Dél-Yorkshire-i rendőrség helikoptere, a Yankee 99 a nyomában van. Járőröket kérnénk a Fair League-be. De ez nem egy sima motor. Pálya versenyzésre építették. A drogos tudja, hogy a járőrök nem tudják követni. Földúton halad tovább keleti irányba egy vasúti átjáró felé. Az út szélén. Minden egységnek. Átkelt. A Yankee legénysége túljárt az eszén. Sikerült egy járőrt elé juttatniuk. Szaladni kezdett. Itt a 99-es. Leszállt a motorról. Rohan a főút felé. A járőrnek esélye sincs a menekülővel szemben. De a helikopter legénységének van pár trükk a tarsolyában. Két a fedélzetén lévő rendőr kiszáll és üldözőbe veszi a férfit. Bevált. Egy meglepett és most már letepert drogfüggő bilincsben van. A mai részben a légizsaruk a motoros bűnözéssel szállnak szembe. Vakmerő motorosokkal és kitartó motortolvajokkal, akik az őrületbe kergetik Dél-Yorkshire lakóit és életveszélybe sodorják magukat. Ott egy motor fejjel lefelé. Mikor karamboloznak egy járművel, akkor meg fognak sérülni, méghozzá súlyosan. Légi zsaruk. Motoros bűnözés. A mocsarak és völgyek közti Dél-Yorkshire-i utak már régóta mágnesként vonzanak mindenféle fajta motorost. Beton és földúton egyaránt. Örömforrás tragédiával meghintve. Az úthasználók mindössze 1%-a csak motoros, viszont a halálos balesetek 20%-a a motorosokkal történik. És ez még nem minden. A helyi rendőröket őrületbe kergetik a motorokkal szórakozó gyerekek. A legtöbbük alig 10 éves. Nekik az a szórakozás, hogy a helyieket terrorizálják. 11-es. A fiú most tolja a motort. A következőn fordulj balra, és meg fogod látni. Az út közepén van, nem tudja beindítani. Egyre nagyobb kellemetlenség kezd lenni. Képzelj csak el, egy szép vasárnap délután ki akarnak ülni a családdal a kertbe, és pár száz méterrel arrébb randalíroznak ezek a kölykök általában lopott motorokon, biztosítás és megfelelő védőfelszerelés nélkül. A motorok komoly problémák kezdenek lenni. Egyre nagyobb horderejű. Kezd elérni arra a pontra, hogy a gyerekek nem játszhatnak Sheffield bizonyos parkjaiban, mert arra felé versenyeznek. Legjobb esetben antiszociális viselkedés problémával van dolgunk. Legrosszabban valaki komolyan megsérül. A Dél-Yorkshire-i rendőrségnek elege lett ebből, és olyan műveletbe kezdtek, amelyben minden tolvaj, a szomszédjait és önmagát veszélybe sodró motorost kivonnak a forgalomból. De őket nem lehet rendőrautóval kergetni. Próbálunk nem részt venni az üldözésben. Amennyire lehetséges, csak nagyon extrém esetekben. Ezért életbevágó, hogy a helikopterrel segítsenek elkapni ezeket az embereket. Sierra Yankee 99, készüljetek, hívást kaptunk egy járőrtől. Három útmenti motorosról van szó. Emelkedjetek a magasba, közben mondom a részleteket. A motoros lekapcsolási műveletek élén a Sierra Yankee 99-es áll. A törvénytelen vagy zavaró motorosokat megtalálni nem mindig nehéz. A főúton kell keresni.
Rossz fánál vagyunk. A következő lesz balra. Ő az? Igen, a kék felsős. Most kanyarodott rá egy mezőre a Clipston Road végén. Nagyon nehéz megállítani őket. Sikátorokba hajtanak be, autók közt mennek el, mezőkre, kertekbe hajtanak be, kerítéseket törnek át. Nehéz velük mit kezdeni egy járőrautóval. A helikopter tudja követni a motorost a levegőből. Elég magasból, hogy ne hallják vagy lássák. Ez a rendőrség legfőbb fegyvere ebben a műveletben. Tavaly Dél Yorkshire-ben 22 motoros halt meg, és 263 súlyosan megsebesült. A motorok többsége, melyeket követni szoktunk, nem aszfalton halad. Cross motorok, amik nincsenek nyilvántartva, ezért nincsenek is felkészítve az aszfaltozott út használatára. Nincs fényszórójuk, féklámpájuk, rendszámuk, és betonra alkalmas abroncsaik, melyek biztosítanák a tapadást. A Yankee 99-es tankja majdnem üres, és friss legénységre is szükség van. Új taktika kell, hogy túljárhassanak a randalírozó motorosok eszén. Ha lehetőségünk adódik bevetések között, gyakorolni szeretném a lebegést és a légijárműből való kiszállást. Azt az esetőséget fogjuk átvenni, amikor az egyik megfigyelőnek el kell hagynia a fedélzetet. Miért lebegtetjük a gépet? Mert vannak olyan helyszínek, ahol nem tanácsos leszállni. Túl puha a talaj, nehéz a terep vagy lejt. Gyakran ugratom a többieket, hogy nem megyek túl magasra, mert néha meglehetősen magasról kell leugraniuk. Oké, készüljetek! Mintha egy falról ugrottam volna le. Kellett koncentrálni. Sierra Yankee 99. Offroad motoros a térségben. Változik a terv. A motorosok most várhatnak. Fontosabb feladat adódott. Eltűnt egy gyermek. 99-es, segítsetek a terület átfésülésében. Egy 8 éves fiút keresünk, aki az elmúlt 2 órában tűnt el. Lucas közrendőr veszi át Cook közrendőr helyét a 99-ben. Újabb részlet derült ki az elveszett fiúról, hogy fogyatékkal él. Úgy értesültünk, hogy egy 8 éves fiú eltűnt, akinek ADHD-ja van, azaz figyelemhiányos hiperaktivitás zavaros. Otthonról tűnt el, 2 órája keresik. Irány az autópálya? Csak haladjunk észak felé. Kezd zorddá válni az időjárás. Komoly viharokat jeleztek, amivel tisztában van a legénység. Elég sötét felhők jönnek nyugat felől, pont amerre haladunk. Észak felé. Viharok, villámlás és erős szél, amelyektől a legjobban tartanak a légijárművesek. Vihar volt készülőben, ahogy mondani szokás. Szóval aggódni kezdtünk a fiúért. A légijármű műszerei azt jelezték, felénk fújja a szél. Természetesen ilyen jellegű feladatoknál mindenképpen felszállunk és körülnézünk. Legutóbb a másik nagymamájánál találtak rá. 30-35 évnyi és több tízezer órányi repüléssel a hátam mögött egy valami még mindig hatalmas tiszteletnek örvend, a vihar. Nagyon komolyan kell venni. Villámlás 10 és 11 óránál. Igen, ha 10 másodpercig arra nézel, látni fogod a villámokat. Villámlik? Igen. Szerintem úgy 20-25 kilométerre lehet tőlünk. Nagyjából 25 csomós sebességgel közeledik. Hirtelen olyan közelinek tűnt számomra. Bent ültünk egy fémből készült légijárműben, amely a mozgó rotorokkal olyan volt, mint egy hatalmas villámhárító. Ha csak egy is a megfelelő irányba jön, akkor el fog kapni. Érdemes lenne megemlíteni nekik, hogy hamarosan le kell lépnünk. Semmit se látok. Jó célpont vagyunk. Vonzuk az energiát. Egy becsapódás az érdekestől a katasztrofálisig minden lehet. Messze van még? Alig pár száz méter. Hale százados elhatározta, hogy tovább keresik a fiút.
tegyél még egy kört. 5 óránál van a körforgalom, menj arra. Ott van néhány párhuzamos utca balra. A fehér furgonokkal? Igen, ott látták utoljára. Oké. Amint kiértünk a keringési pályánkról, villám csapott a földbe, ami valamivel közelebb esett hozzánk, mint szerettem volna. Ekkor érkezett meg a szél, és úgy igazán 18 km per óráról 83 km per órára erősödött, szóval tudtam, hogy a vihar határán lehetünk. Nem messze csapott be a villám. Közel volt, visszább kell vonulni. Visszahúzódok. Vettem. A kisfiú nem került még elő. A drámaian növekvő szélsebesség volt az utolsó csepp a pohárban. Sajnálatos módon nem tudtunk további segítséget nyújtani a kisfiú keresésében. Mert ha belénk csap a villám, akkor már soha senkinek nem fogunk tudni segíteni. Központ, a Sierra Yankee 99-nek. Menekülünk. Villámlik körülöttünk, el kell hagynunk a térséget. 3 óránál. Látom. Nagyon közel van. Csak Hale százados tapasztalt ilyen időjárási körülményeket ezelőtt. Még ő is tart a villám és a szélvihar kombinációjától. Megyünk haza. Köszönjük 99-es. Távozás oka, időjárási körülmények, villámlás. Elértük a maximális sebességünket, 140 csomót vagy 260 km per órát, ha úgy tetszik. És persze ott volt még a hátszél is, amivel 320 km per órával suhantunk. Megkerülöm. Oké. Mikor köröztünk, akkor 80 km per órás lökések is voltak. Nem lett tőlünk messze, nagyjából 8 km-re. Lenyűgöző. Hale százados lehet, hogy lenyűgözőnek találja, de a legénység többi tagja egyszerűen fél. Meg kell hagyni, Doug nagyon nyugodtan kezelte, de látszott azon, amiket mondott, hogy hiába tűnt nyugodtnak. Kezdte érezni, hogy probléma lehet. Elővettem a megnyugtató hangomat. Beszélnünk kellett. Azt javaslom, tedd azt le. Minden, ami fém és nem kell, hogy hozzáérj, engedd el. Oké. Rendben. Javasoltam neki, hogy a kamera nagy fém karját, ami a lába között volt, vigye el onnan, mert ha belénk csap, akkor az megrázó lesz. Amint azt kimondta, örömmel meg is tettem, mert ha belénk csapott volna a villám, akkor több ezer volt futott volna végig a karomon. A földre dobtam és a lábammal arrébb rúgtam. 99-es vétel, komoly vihar közeledik felénk, vétel. A vihar egyre közelebb ér. Ideért. A vihar szélénél hatalmas széllökések voltak, melyek hátulról és oldalról lögdöstek minket, össze-vissza dobálva a légijárművet. Amint ezt elkezdtük érezni, abban a pillanatban értek körénk a villámok is. Hale százados a bázis felé veszi az irányt. Gyors földetérés tankolás nélkül. Amíg villámlik, nincs következő munka. Nem volt semmi. Ja. Azt gondoltam, már csak időkérdése az egész. Ha nem szállunk le minél hamarabb, belénk fog csapni. Arra gondoltam, hogy a következő már a miénk lesz, olyan közel volt. Köszönjük! Megérkeztünk. Vettem. Amint bólintott, nem kellett kétszer mondani, már kint is voltam. Egyértelműen ez volt a legfélelmetesebb élményem, amióta repülök. Az ember próbál nyugodt maradni, hősködni, hogy kemény fából faragták, és semmi nem ijeszti meg. De őszinte leszek, nem kicsit voltam boldog, amikor földet értünk. Azonnal kipattantam. Amint a leszállópályán voltunk, már csak a teámra tudtam gondolni. Felváltva készítünk teát, még a pilóták is, ami jó dolog. Közelebb hoz minket egymáshoz. Megszomjazik az ember ettől a munkától. Sokat beszélünk a szárazföldön lévő rendőrökkel, ezért hamar kiszárad a szánk. Szóval, mikor visszaérünk, jól esik egy csésze tea. Majdnem trópusi eső esik, ami nem jó hír a légizsaruknak. Viszont egy csapatnyi Sheffieldi iskolásnak jó hír, akik ma meglátogatják a legénységet. Ez a helikopterünk.
Egy amerikai helikopter, aminek a neve NV-902 Explorer. Pompás gép. A légijármű egyes elemei a világ különböző részeiről származnak. A váltó Japánból, a kamerarendszer Kanadából, a navigációs rendszer Németországból, és a benne ülő megfigyelők Angliából valóak, ami mindközül a legfontosabb. Közben a bázison Hale százados úgy világosítja fel a teljes legénységet a viharok és a villámlás veszélyeiről, hogy megnézett velük egy horrorfilmet. Ott vannak a város fényei. Le akarsz szállni? Még nem. De hamarosan. Ezek a felvételek mutatják a szerencsétlenség éjszakáján tomboló vihart. Az eső tovább csökkenti a látótávolságot, ami aggasztja a pilótát. Van kérdés, mielőtt tovább megyünk? Igen. Ez mi? Tudtam. Azért álltam ide, mert tudtam, hogy rákérdeztek, mi ez. Van ötletetek? Tüzetlő. Tüzetlő? Ez sokkal izgalmasabban hangzik. Fegyverre gondoltál? Rakétákra. Rakétákra? Ez nem lő rakétákat. Ezek sima műszerek. Repülés közben levegő jut ezekbe, és megmondja a pilótának, hogy milyen gyorsan halad a jármű. A vihar közepe felé mennek. A 40-20-as járat helyzete még tovább romlik. Rázós! Nem látok semmit! Hol? Nem látok semmit! Tűz volt. Hihetetlen, nem? Már vagy 20 alkalommal néztem meg, és mindig fel tud bosszantani. Mit művelt ez a két pilóta? Két hivatásos pilóta. Láttuk, hogyan gondolkoztak a fülkében. Addig mennek, még nem érik el a kifutópályát. Le akartak szállni, pedig vihar volt, villámlás, szélvihar, elárasztott kifutópálya. Tegnap is hasonló körülmények kezdtek kirajzolódni. Tudtuk, hogy mivel állunk szemben, mégis kérték, hogy szálljunk fel, és keressünk meg egy 8 éves gyereket. 45 km/órával haladt felénk. Látom. Ha nem egy 8 éves gyerekről lett volna szó, nem lett volna ennyire magas prioritású. Szóval mi a tanulság? Azt hiszük, hogy a pilóta vagy bárki, aki nagyon tapasztalt, az rátermett és képes ezt megoldani, pedig ők is tudnak rossz döntést hozni. Ekkor kell őket kérdőre vonni. Szerencsére jó véget ért a mi szempontunkból, a fiút megtalálták. Igaz, nem a mi segítségünkkel, de teljes siker volt. Oda kellett figyelni. A vihar elvonulóban van. Újra kint a Yankee 99, készen a felszállásra, amint zöld utat kap. 99-es vétel. A motorosok újra nyerekben. Szálljatok fel, kérlek. Lopott motorkerékpár. Rendben. Tisztulni látszik odakint. De probléma adódott, méghozzá szokatlan. Hale százados sisakja nem illeszkedik megfelelően. Amíg nem oldódik meg, nem repülhet. Az évek során már számtalanszor megesett velem. Mikor már 40-45 perce a levegőben van az ember és a feladatra koncentrál, hirtelen olyan érzése támadhat, hogy szorít a sisak. Abban a pillanatban illan el a koncentrációja. Onnantól már azt próbálja orvosolni. Muzet százados fogja átvenni a bevetést. Right, Leslie. Én is? Igen. Hale százados nem boldog. Kapcsold be a hátsó kamerát, kérlek. Oké. Egy járőr két férfit észlelt, akik egy lopottnak vélt robogón utaznak. Vettem, nem gond, megyünk. A helikopter épp időben érkezett. A srácok dobták a robogót. Gyalog folytatják tovább. A tolvajok 16 és 17 évesek, és már körözik őket más szabálysértésekért is, beleértve a jogosítvány nélküli vezetést. Nem próbálod meg? Tudunk mozgósítani valakit a Triton közelében? Nem tudják, hogy a 99-es fölöttük van. Túl magasan van ahhoz, hogy hallják. A tizenévesek egy általános iskola felé tartanak. Gyerekeknek nincs nyomuk, órán vannak.
Megijesztettek egy csomó gyereket és óvónőt, miután bemásztak egy óvoda játszóterére. Átszaladtak rajta, majd átmásztak még egy kerítésen. Apró csínytevés, de felkavaró a kisgyerekek számára. Amint a fiatalok a külváros felé veszik az irányt, a legénység kezd ráeszmélni, könnyebb lesz őket követni, de nehezebb elkapni. Próbáljuk terelni őket. Mint mindig, a játék neve, kerítsd be a szökevényt. Menjek közelebb? Igen, kérlek, meg akarom nézni az utat. Rendben. Még Muzet százados szemmel tartja őket, a legénység próbálja kitalálni, hogyan állítsák meg őket. Itt a Sierra Yankee 99 jelentést kérek. Megerősítve, a robogó lopott volt. Sierra 426, Echo Tango, vége. A helyzet rossz fordulatot vett. Ez Sheffield fő vasútvonala, és senki sem tudja, mikor esedékes a következő vonat. Az egy működő vasúti sín, amin szaladtak egy jó ideig. Nagyon veszélyes, mert bármikor jöhet a vonat. A vasúti híd is veszélyes a legénység számára. Átugrottak a kerítésen, majd megpróbáltak elmenekülni. Ezen a ponton azt hittük, el fognak bújni a vasúti híd alatt. De nem tették, csak mentek tovább. A vasúti híd véget ért. Szabad utat kaptak Dale York sírmocsarai felé. A bázison Hill százados csak most ébred rá, mekkora a feje valójában. Ha egy sisak a megfelelő méretű, észre sem lehet venni. Olyan lesz, mint egy kesztyű. Így? Jobb. Valakinek hosszúkás, széles vagy kerek feje van. Nekem nagy. Két óránál. Miközben a robogótól vagyok egyre mélyebbre mennek a mezőn, a legénység elkezdett gondolkodni, miért. Eddig 3 kilométert futottak. Szokatlan, mikor valaki egyszer csak elkezd keresztül szaladni egy mezőn. Szöges ellentéte annak, amit csinálni szoktak. Lakott területen szoktak maradni, hogy legyen hol elbújniuk előlünk. Muzet százados még csak le sem tudja rakni a légizsarújait. Ez egy mocsár. Egyszerűen túl vizes, túl veszélyes. Milyen messze vagyunk az úttól? A szökevények irányt és stratégiát változtatnak. Mobiljaik segítségével próbálnak magaslatot találni, ahol meggyőződhetnek arról, hol vannak pontosan. 11-es, fordulj balra a következőnél, majd folytasd a földúton. Ez az első jele annak, hogy a 10 évesek kifogytak az ötletekből és a lehetőségekből. Az emberek gyakran összezavarodnak, amikor olyan nyílt területre érnek, ahol még talán sosem jártak azelőtt. A területet magát ismerhetik, de minden részletét, amin például átrohantak, nem. Viszont telefonáltak, hogy vegyék fel őket, szóval mégis volt fogalmuk róla, hol lehettek. Amint az út végére érsz, látni fogsz fekete fóliába göngyölt bálákat. A járőrök közelednek a szárazföldön, de nincsenek elég közel. Újra visszaszaladtak a nyílt mezőre a vasúti sín és Triton közt. Vannak még szabad járőrök, akik megpróbálhatnák bekeríteni őket? Könnyebb mondani, mint végrehajtani a bekerítést. De már majdnem 5 kilométert futottak. Komoly távot futottak le, biztosan elfáradtak. Viszont nem semmi kondiban lehettek, hogy így bírták. Tango Tango 9, a pleclénen vagyunk. Merre menjek? Visszatolatok. Mindvégig fölöttük voltunk, figyeltük őket, vettük őket kamerával. Mi irányítottuk a járőröket, hogy hova menjenek. 99-es a járőrautónak. Ha gyalog folytatod az út legvégéig, ott lesz egy árok a srácok előtt. Maradj az alján, ne légy szem előtt. Vétel. Humphreys közrendőr csapdát állít. Vettem. A srácok célba vették a töltést. Mennek visszafelé a Platz Lane-hez. Látok egy utat. Menj a mentén.
99 a plec lénynel lévő járőrnek. Ha elhagyod a két bordó autót, látni fogsz egy utat, ott balra. Ők onnan fognak jönni. Állj! Előtted fognak kijönni. A rajtaütés nem éppen úgy alakul, ahogy Humphries közrendőr akarta. Itt a 99-es. A kertekben vannak. A bal szélső házban vannak. Ha mentek tovább... Hiba volt megpróbálni betörni a házba, így a járőrök időt nyertek. 99-es a járőrnek. Várj, küldjük a kutyákat! Az egyik fiatal még megpróbál valamit kétségbeesésében. Szétváltak, mert a területen már mindenhol rendőrök voltak. Sárga mellényes járőr, mögötted van a kertben. Az egyik vagy 200 méterre futott el a másiktól. Próbált elbújni egy bokorban. Az egyiket letartóztatták. Kutyás járőr, ha mész tovább az úton a parkoló járőrautó felé, látni fogsz egy villanypóznát. Annak a lábánál van. Vettem. Elől van a síneknél. Megerősítve, az egyiket letartóztattuk. Látjátok a másikat? Megvan? Igen. Itt a 99-es. Végeztünk, a másik is letartóztatva. Remek üldözés volt a mi szempontunkból, megfelelő kimenetellel a végén. Itt a Sierra Yankee 99. Köszönjük mindegyik járőr részvételét. Csodás munkát végeztetek. Irány a bázis, tankolni kell. Közben Humphries közrendőrnek lehetősége nyílik kibeszélni, mit csináltak jól és rosszul az üldözés alatt. Alaposan át kell gondolnunk az üldözések taktikáját. Kéne egy gladiátor háló. Ja. Csak kihajolnánk, és egy fegyver kilőni a hálót. Igen, de nem engedélyeznék. Nyilván. Humphries kiszúrt pár motorozó kölyköt. Utaztunk visszafelé a bázisra. A távolban egy iskola végében lévő mező közepén láttunk egy csapatnyi embert. Úgy tűnt, mintha motoron ülnének. Nem kellett volna ott lenniük. Egy hétvégi délutánon volt. Mikor rájuk közelítettem a kamerával, láttam, hogy három fiatal az terepmotorokkal. Mit csinálnak? Nem kéne ott lenniük. Az egyikőjük úgy döntött, kivesz egy zacskónyi valamit a nadrágjából, majd eldobta. Valamit eldobott a nadrágjából. Mikor visszafelé utazunk egy munkából, akkor nem dőlünk csak úgy hátra és élvezzük a repülést. Ha felkelti valami a figyelmünket, ránézünk tüzetesebben. Az ilyen helyzetek, mint azok a fiatal srácok, feltűnnek. Eldobott az egyik valamit. Valami nem stimmelt. Látunk három motorost a mezőn. Jelenleg nem ülnek a gépeken, de az egyikőjük úgy tűnt, mintha eldobott volna egy kisebb zacskót, ami ilyen messziről drognak látszik. Van esetleg szabad járőr a közelben? Vétel. A két társa úgy döntött, nem akar tovább ott héderezni, szóval elhagyták a területet. Eldobta, mielőtt tudta volna, hogy őt figyeljük. Elszálltunk fölötte, mögénk nézett, majd eldobta. Aztán elkezdett felé sétálni, mi visszafordultunk, ő meg elsétált tőle. A landolás nem opció. Ezzel a járőröknek kell foglalkozni. De meddig lesz még ott a férfi? Központ, van szabad jármű a térségben Yankee 99 támogatására? A srác csak ott heverészett, mintha semmi probléma nem lenne. Ő csak napozik az iskola mezején. Közben mi egységeket irányítottunk felé. A gyanúsított nem csak napozott. Mint a legtöbb ember, aki észreveszi, hogy megfigyeli a 99-es, telefonhívást intéz. Jelenleg nem töri magát azon, hogy meneküljön, vagy mozduljon. Mi maradunk a helikopterrel, hiszen csak azért jöttünk, hogy ne meneküljön el. Vétel.
Már csak pár száz méter, és eléritek. Nagyjából 120 méterrel van a helikopter előtt. A gyanúsítottnak fogalma sincs arról, hogy egy rendőrautó ér be mögé. Még mindig telefonál, a 99-es pedig alacsonyra ereszkedett. Össze fogja szarni magát, amint meglátja őket. Nem hall semmit. Miattunk nem hall semmit. Épp fújjuk a drogos zacskót, vigyázz! Elkerülhetetlen volt. Igen. Nem tudja, hogy itt vagyok? Kiváló. Jól van. Mehetünk. 99-es vétel. Újabb sürgős feladat érkezett. Most nem motorosok, hanem vészhelyzet. Csúnya baleset történt. Egy nő belehalhatott a sérüléseibe, miután elütötte egy autó. Szükség van a helikopterre. Sierra Yankee 99. Súlyos közúti baleset történt. A helyszín fotózásában kérik a segítségeteket. Vétel. A 99-es fényképezőgéppel és videórögzítő felszereléssel is rendelkezik. Gyakran készítenek légifotókat baleseti helyszínekről, amikor sérülés vagy halál történik. A bizonyíték, amit előállítunk, életbe vágó a halott kém számára, hogy kell-e eljárást indítani, illetve hogy kinek a hibája volt a baleset, vagy mi történt. Vétel? Felszállásra az engedélyt megadom. A balesetnek halálos áldozata is lehet. Tim Scudder közrendőr van a helyszínen. Az áldozat komoly lábsérülést szenvedett. Sürgősen kellene még egy mentőautó. Egy sávos az úttest. Egy jármű jobbra próbált kanyarodni álló helyzetből. Valaki nem figyelt, és neki ment a hátuljának. A becsapódás balra lökte az autót át a járdán, ahol két nőt ütött el. Az egyik 6 métert repült át egy fal fölött. Egy töltésben ért földet a fák közt. A másikat a falhoz szorította. Két komoly sérülés. Oké, látom a helyszínt. Wolf közrendőr megpróbálja a legjobb fotót elkészíteni a helyszínről, amit később bizonyítékként lehet felhasználni vádemelés vagy a nő halála esetén. Háromszögből készítenek képet, míg köröznek a helyszín fölött, hogy át lehessen látni, mi történt. Remek légi felvételeket kapunk arról, hogy végezte az autó. Ha haláleset történt, a képekkel sokkal könnyebb dolguk lesz, mint leírásokat hallgatni és térképpel dolgozni. Kész vagyok. Rendben, vettem. Jó hír, hogy a mentősök stabilizálták a nő állapotát. Rossz állapotban van, de túléli. Meglepődtem. Hatalmas ütést kapott. Messze repült az autótól, és ilyen sérülésekkel megúszta. Nem lett komolyabb baja. Vissza a bázisra, ahol Hale százados sisakja már tökéletesen illeszkedik, így üldözheti tovább a motorosokat. Sheffield olyan részein fognak őrjáratozni, ahol a szabálysértő motorosok a legtöbb gondot okozzák. Nem kellett sokáig. Itt a 99-es vétel. A Penrith környékén őrjáratoztunk, és belebotlottunk egy motorba. Ketten ülnek rajta. Az utason nincs sisak, most szállt le. Van a közelben járőr, vétel. Kiszúrtam egy motort a környéken. Azonnal láttam a levegőből, hogy az egyik motoroson nincs sisak. A motor jellegéből adódóan azt is meg tudtam állapítani, hogy nincs rendszámtáblája. Fiatalnak tűntek, valószínűleg túl fiatalnak ahhoz, hogy törvényesen motoron ülhessenek. Ki fognak szúrni valakit a testbeszéde alapján? Felkerül a kapucni, aztán hátat fordítanak, mert tudják, hogy vesszük és rögzítjük őket. A legénységnek járőrautókat kell bevetniük. Gyorsan! Van járőrautó a Penrith Road környékén? Egy motor elmenekült a Sierra Yankee 99 elől, az utasát lerakta. Kértünk segítséget, hát ha van szabad járőr a közelben, hogy legalább feltartsuk őket. Ugye csak viccelsz? Nem volt szabad járőr, ezért kicsit rögtönöznünk kellett. A rögtönzés annyit tesz, meg kell állítani őket. Nézd csak az utat! Vettem.
Jelentem, az utas, aki nem visel sisakot, ő vezeti a motort, és a társa, akin van sisak, ül mögötte. Földúton haladnak vissza a Penrith Road felé. Bocsánat, a Penrith mögötti területre. Vettem. Minden járőr a Penrith Road környékén járjon nyitott szemmel, és figyelje a két motorost. Vétel. Sűrű, bozótos. A 99-es legénysége nehéz helyzetben van. Tudják, hol vannak a motorosok, de továbbra sincsenek járőrök a helyszínen. Ott bujkál, nem, Gary? Igen, látom őket. Nyilván pánikolni kezdtek, ezért bementek egy fa alá, abban a reményben, hogy nem fogjuk látni őket. De szerencsére láttuk a hőkameránkon keresztül, hogy egy fa alá bújtak. Valakinek a kertje mélyén lapultak. Remélhetőleg jön egy járőr. Itt a 99-es. Van szabad járőr, aki tudna nekünk segíteni, csak beszélni a két motorossal? Egyiken van, a másikon nincs sisak. Mindketten vezették a motort aszfalton és földúton is. Próbálnak elmenekülni előlünk. Rossz hírek érkeznek. Igen, beszéltem Foxtrottal, sehol sincsen szabad járőr. Vétel. Különösen forgalmas délután volt Sheffield környékén. Ezért 10-15 percig senki sem tudott a segítségünkre sietni, ami idő alatt mindketten meglépnek. Egyértelmű, hogy a 99-esnek megoldással kell előállnia. Hél századosnak van is egy. Megpróbálok lejjebb menni, megnézni a másik oldalról. Lebegni és kiszállítani légizsarujait, pont ahogy gyakorolták. Mondtam, hogy landoljunk, mert helyén való is biztonságos lett volna. Akkor pont két legénységi tag tartózkodott hátul, négyen voltunk a fedélzeten. Rendben, kikötöm magam. A helikopter leszállt. Elég messze a motorosoktól, hogy ne sejtsenek semmit. Egy kisebb domboldal volt köztünk, ezért csak annyit láttak, hogy a helikopter túl alacsonyra ereszkedik ahhoz, hogy lássák. Nem tudom, hogy rájöttek-e, hogy leszálltunk, vagy csak azt hitték, leereszkedtünk. 99-es a lentieknek, még mindig a fa alatt vannak. Nem tudom, tudjátok-e, letettünk két megfigyelő terepre. Miközben Lukasz közrendőrék közelednek, a 99-es tartja a pozícióját felettük, ha a fiúk szökni próbálnának. Nem próbáltak. Mindkettőnek Lukasz légizsaru sorolja fel a jogait. Mindkettőt letartóztattuk motorkerékpár rablásért. Meglepődtek. Lövésük sem volt, hogy megyünk. Nem hallottak minket. Egy helyben maradtak. Amikor megjelentünk a sisakjainkban, letartóztattuk őket, és elkezdtük kérdezgetni őket, hogy miben sántikálnak. Egy percig nem igazán értették, mégis hogy kerültünk oda. Jelentem, két legénységi tagot leküldtünk, majd őrizetbe vették a két fiatalt egyelőre motorkerékpár rablás vádjával. Vettem, köszönjük. Azonnal küldünk valakit segíteni. Köszönjük. Ez a része a munkának magasan a kedvencem. Imádom az üldözés izgalmát. Boldogan ugrok ki a helikopterből és piszkolom be a kezemet. A 99-es legénységéből hiányzik egy ember, ezért visszatér a bázisra. Lukasz közrendőr és fogjai hosszú hazaút elé néznek autóval. Közben 15 kilométerre Sheffieldtől a mocsaraknál offroad motorosok pattannak nyerekbe. De ők most nem gyerekek, tolvajok vagy szabálysértők, hanem szolgálaton kívüli rendőrök. Egyikőjük a 99-es legénységének tagja, Lee Walls közrendőr. Ez segít neki megérteni azokat az embereket, akiket munkája során megfigyel. Nagyjából 10-12 éve motorozunk betonon és földúton. Minden motorsportnak vagy extrém sportnak lételeme a veszély. Talán éppen ezért szereti olyan sok ember, az adrenalin miatt. Megértem a gyerekeket, miért motoroznak. Valószínűleg ugyanazt a bizsergést érzik, mint a felnőttek, mikor felülnek a motorra. A probléma ezzel az, hogy van jó helye és ideje, illetve rossz helye és ideje a motorozásnak. Sierra Yankee 99 vétel. Baleset történt a mocsári Fox House-nál. Repüljetek oda, kérlek. Éppen ott offroadozik Walls közrendőr is. Scudden rendőr már úton van. Ő pontosan tudja, hol történt a baleset. Gyakorlatilag az Aberdeen Roadon kell a Fox House-ig menni, igaz?
Egy motoros eltörte a lábát. Nyílt törése van, és erősen vérzik. Indulunk 10 kilométerben hátra. A baleset helyszíne távol esik. Sokat kell menni a viseltes úton. Scudder közrendőrnek innentől gyalogolnia kell. Nem Wolves közrendőr az. A sérült férfi szerencsés. Egy másik motoros látta a balesetet és hívott segítséget. Épp odahúztam a motornak, majd láttam, hogy babrál ott lent valamit a motorral. Utána láttam, hogy kijön a kanyarból, megdobta a hátulját és nekiütődött az egyik kőnek. Mind a két lába a kerekek köré csavarodott. Két mentős tartózkodik Scudder közrendőrrel, akik szintén gyalog érkeztek. Lógott a lába. A hátsó küllök közé ragadt, súlyosan megsebesítve azt. Lenyúzta a bőrt a lábáról. Szerencsére voltak ott mentősök, így nem nagyon kellett hozzányúlnunk. Horror sérülés volt. De a mentősök nagy bajban vannak. A mocsár közepén vannak, míg a mentőautó a pálya elején. Vezetett fel oda egy út, de képtelenség lett volna a mentőautóval oda menni. Majd 3 kilométert kellett gyalogolnunk, hogy odaérjünk. A férfinak nagy fájdalmai voltak. Nyilván fázik, hipotermiás állapotba is kerülhet. A mentősök azt mondták, olyan súlyos a sérülése, hogy helikopterrel kell elszállítani. Yankee 99, engedélyt kérünk. Általában ez a New York-síri légimentők feladata. Szabadok a légimentősök? A légimentők nem repülnek este 9 után. Értettem. A 99-nek találnia kell egy biztonságos helyet a landulásra. Újabb feladat Scudder közrendőrnek. Helyet kell találnom a helikopternek. Miközben a balesettel foglalkoztunk, körbe kellett rohannom a mezőt, hogy megfelelő helyet keressek a landoláshoz. Oké, az megteszi. Itt a felmentő sereg. De még a felmentő seregnek is vannak szabályai. Szigorúak. Mielőtt Hill százados beleegyezne a férfi kórházba szállításába, meg kell győződnie, hogy élethalál helyzet állt elő. A rendőrségi helikoptereket nem légimentésre tervezték, és nem is szabadna arra használni őket. Lehetőség szerint engedélyezett számunkra a mentés, ha elkerülhetetlen és élethalál kérdésről van szó. Rengeteg vért vesztett, és azt mondták, ha nem kerül kórházba perceken belül, meg fog halni. Üdv a fedélzeten! A gyorsaság életbevágó. Akkor irány a kórház? Igen. Oké. Várni fognak minket? Igen, egy külön csapat. Vettem. 5 percen belül ott vagyunk. Mehetünk. Veri a 4-kerekes utazást, nem gondolja? Nem is kicsit. Biztosan megkíméltük egy kellemetlen, rázós úton való, egy 1,5 órás dugókkal teli utazástól egy Land Roverben. Szerintem rengeteg fájdalomtól kíméltük meg. Hogy van? Jól van? Igen, úgy tűnik. Talán ez az egyik leghálásabb része a munkánknak. Nem csinálunk túl sok légimentést. Ereszkedünk. Rendben. Egy kissé eltér a megszokottól. Sikerérzetünk lehet, hiszen megmentettünk a helikopterrel egy életet. Miközben a motoros a műtőbe került, a 99-es a bázisra megy. Később a műtőorvos megerősítette, hogy már nincs veszélyben, és a lába megmenekült. Viszont nem sokon múlt. Ha az ember olyan erővel üti meg a sípcsontját, hogy az eltörik és átszakítja a bőrt, jó eséllyel elveszíti a lábát. Egy nyílt sípcsonttörés gyakorlatilag egy részleges amputáció. Fertőzés kerül a csontba, ami megakadályozza a gyógyulási folyamatot. Az emberek többsége elveszíti a végtagját a törés miatti fertőzés következtében. Minél több idő telik el a sérülés és a végleges kezelés között, annál nagyobb eséllyel lesznek problémák a jövőben. Minél hamarabb érnek ide a beteggel, annál hamarabb tudjuk elkezdeni a kockázat csökkentését. A szürkület a New York-síri lakosokat terrorizáló motorosok üldözésének végét jelenti. A mai napra. Változatos nap volt.
Az Egyesült Királyságban naponta 70 motorkerékpár lesz totál káros. Átlagban 550 motoros sérül meg hetente. A motorosok üldözése napfelkeltekor folytatódik. Az ilyesfajta motorosok veszélyesek. Nincsenek tekintettel más emberekre, csak magukra gondolnak, ezért veszélyt jelentenek a lakosságra. Bizonyítékunk van közúti veszélyeztetésre. Vétel. Azért vagyunk, hogy elkapjuk és kivonjuk őket a forgalomból.